a mai napra kijelölt igéket Pál apostolnak Titushoz írott leveléből, a 3. részből, a 3. verstől a 7. versig olvasunk fel. Pál apostol levele Titushoz, 3. rész, 3. verstől a 7. versig olvasom, ami Istenünk életet adó igéjét. Mert régen után mi is esztelenek, engedetlenek, tévejgők, különböző kívánságoknak és gyönyöröknek szolgái, gonoszságban és irigységben élők, gyűlölségesek, egymást gyűlölők valannak. De mikor a mi megtartó Istenünknek jó volta, és az emberekhez való szeretete megjelent, nem az igazságnak cselekedeteiből, amelyeket mi cselekedtünk, hanem az ő irgalmasságából tartott meg minket az újjászületésnek fürdője és a Szentlélek megújítása által, melyet kitöltött reánk bőséggel, ami megtartó Jézus Krisztusunk által, hogy az ő kegyelméből megigazulva örökösök legyünk az örök élet reménysége szerint. Amen. Így állva maradunk, és kérek egy nő és egy férfi testvért, hogy imádkozzon az igazságáért. Foglaljunk helyet a gyülekezet. Az Úr Jézus nevében üdvözlünk mindenkit, és kívánom azt, hogy hadd tudjon a Szentlélek szólni az igék által és a szolgálatok által, amikben a mai délutánon részünk lesz. A zenekar fog szolgálni, utána pedig lehetőség adódik mindazoknak, akik készültek valamilyen szolgálattal, hogy megoszták a zenekar. A zenekar kérjük és hallgassuk örömmel.